Sziasztok! Szép jó estét mindenkinek újra itt. Folytatjuk a nem túl szép reggeli kávézósban befejezett csatát. Vagyis hát a csatának vége, kicsit már haladtunk is azóta. Nem vagyok büszke arra az eredményre, de túléltem mindenki a Honormódba, úgyhogy... És nem kell újra kezdenem a kampányt. Egy fél pillanat. Bocsi, mindenkit rögtön kezdjük. Na, szóval akkor start! Vagy több új buildet próbálgatunk. Megnézzük, mit tud a... Minden is karakter. Kíváncsi vagyok. Azt mondja a kis kedvenc videó csinálóm, hogy ez egy nagyon jó build. Minden is van benne bár, Paladin. A két kedvencem mondjuk. Bár Paladin meg varázsló. Nehéz. Nehéz rendet rakni így egy... Hát, szeremelőt nem fogom használni, ez már túl van mindenki. Ezt még lehet, ezt nem tudom, honnan tudom. Oké. Nagy sima nyilazás. Igen. Lennek a virágzások. Mindenféle verzióban. Szóval kell a nyilazós hátralökős virágzás, mobil virágzás, ez nem nyilazós vérzős. Oké, akkor van a... ide... vérzős? Nem, ez az AOE kell, a kettőt is tudsz támadni, de jó. Oké. Ezt talán ide... de hogy igazából... Azt nem tudom dobálni, azt úgyis úgy csinálom, hogy kézzel kattingatok. Ezt meg még soha nem használtam, de ezzel még nem dobjuk ki. Paladin Ordiban ez nem kell, az lehet, hogy kell a és gyógyítás. Igazából ki kéne pakolászni, azok a bukkok. Még. Vagy a varázslóból. Dalokban vannak a bukkok, nem? Paladinból? Ezt most nem értem valamelyikből. Valamelyikkel volt az ugrásom is. Tök jó szerintem, egyébként egy picit most így el van
Jó, a smite-ot azért lehet, amit fogunk tartani a világ végén. Nem baj, ha kéznél van. Hát hergelés nem hiszem, hogy sokat fogok használni, ezt nem fogom használni. Úgyhogy ez is ilyen éppen csak talán. Várik inspirációt soha nem használtam még direktbe. Isteni múzeiket sem. Jó kis hasznos buffok. Ez se kell. Mármint egy legalább oda nem kell. Jó, és a... ez. Mindegyik se kell. Ez nem rossz, az nem? Lássuk, elvileg ennek most valami nagyon kis cipizupi dolognak kéne lennie. Most kezdjük úgy, hogy van feladat. Úgyhogy menjünk. Menjünk, hol kellett volna? Nem, a kis srácnál. Srácnál volt a TikTok. Ja. Moving ahead. I won fair and square. Though shrouded in shadows, the child's resemblance to Daniel is unmistakable. This must be his dark half, warped by the curse. Go on, find someone else to play with. Spoil sport. I'm not going back. I like it here. I've made a family for myself. I get to play all the time. Yes, I do. You can't make me... I don't want to play with you anymore. That little bastard. Where'd he go? Ups. Time to move. Time to strike. Still on my feet. Oké, szóval, hogy van ez? Tudunk kétszer lőni, ugye ilyenkor?
Öcsebzés végül is, szóval, hogy így. Szóval azért nem panaszkodunk. You're supposed to be playing, not breaking things. On the move. Right, Karlak. It's go time. Heading out. Oh, jó, hogy ez engem is szóltam. Au! Nem tetszik. De ebben a formában nem fini. De az a baj, hogy rányomunk egy 3-asról, az úgy is halok rá. Jó, meg ennyi eszembe, hogy még bele is állok, érted? Nagyon menő. I'll teach you a lesson. Just you watch. Nem vagytok nagyon jó arcok. Delicious. Ez mi ez? Spoiling my fun. Oh! Stop it right now, or you'll be sorry. Barátait szabad csak bántani. Taking position. Különben elég hamar meghal a csapat. This'll help. Sometimes the only way out is through. Valami nem jó nekünk ott benne. Várunk erre. Azt mondtam, hogy szedjem ki onnan. Let me show you my favorite toy. Csincsi. Lehet nem pont most kellett volna egy... Mi van?
Árnyék plüss. On the move. With finesse. Picit el kell kezdeni összeszedni magam, mert nem nagyon jó. Behold the dance of death. All I wanted to do was play. Hells, I need to hold on. Death's close at hand. I am fury. I am death. I wonder if this is worth the cost. Oké. Hmm. No. Akarom én ezt? Nem akarom én ezt. Jó, fenn, használnom, használjuk a izét. Ez mekkora genyú? Why can't you just leave me alone? Why can't I just stay here playing? I had everything I've ever wanted right here. And you've ruined it. I'm not leaving. You can't make me. He's nothing to me. He left me here all this time. I had to do everything for myself. Even when it was scary, even when I was alone. I didn't give up. But would he even want me back? I've changed. A lot. So I wouldn't have to make up friends to play with anymore. I'd have someone real.
I'd like that. And he would too, I think. All right, I'll do it. I want to do it. Bye. And thank you for playing with me. No. Another step forward. Time to get going. That should more than suffice. Nem rossz amúgy, de én szerettem a régi buildemet, az a helyzet. Szóval... Hol a kis zsákom? Ilyen sem voltam úgy. Indolence breeds madness. Let's march! Never a dull moment. Jaj, Lájt az ótrosfej. Hol lett? What path lies before me? I have something to ask. Thaniel rests well. He's healing very rapidly, now that Oliver has returned to him. I can't say for certain, but we'll see it come to pass long before this place recedes behind us. Don't worry, all is at hand. We can depart whenever you're ready. Jó. No more than my right hand can absorb my left. Oliver is helping Thaniel to recover. Once the curse is lifted, they can stand as one, or I hope they will remain as a pair. It will be good for them both. Still, I would like to return here someday. See Thaniel and Oliver again. In my meditations, or perhaps in person, if the Oak Father wills it. Indeed, but we cannot yet say the same for you. Who knows what awaits us in the city and beyond, but we shall face whatever may come as staunch allies and unwavering friends. Ilyen jó. Igen, ez nem pont az. Ez nem pont az. And I am glad to be at your side. I just hope and I knew I could put my faith in you. If only we had met sooner. You did it. Catherick Thorm is no more. The shadow's grip is broken. Soon, the land shall heal. Not as glad as I am. Nature moves at its own pace and bestows its bounty when it sees fit. Give it time. Ó, igen, már A eléggé. reward shall come to you. Most végeztem az árnyékföldekkel, csak még visszajöttem megcsinálni a
buildit, amit még sose sikerült. Hogy megtörjem az átkot. De most az is összejött, úgyhogy most indulok pont tovább Baldur gét felé. Csak még akarok egyet letalentálni, mert ki akartam próbálni egy új buildet, de nem tetszik. Nem szeretek menet közben buildet váltogatni nagyon, mert meg teljesen kizökkent a menetből, hogy mikor mit kell csinálnom a karakterrel. És így Honormódban nem annyira vicces. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy visszacsinálom a kis papomat inkább. Pap bárdomat. Az a tud király. Meg úgyis fönn van a 20 level 20-as mod, úgyhogy lesz plusz 8 szinten mindenfélét fölpakolni rá. Úgyhogy pap. Papilu. Jaj, szelűn. Nem szelűn, Lisztrén. Karizma végtelen. Bölcsesség és ja, így kb. Még kéne állóképesség, ütni nagyon nem akarok. Valamire fogok menni, mert ezt megcseréljük. Nem. De. Hozni szép kell. Igen, így jó. Ok. Ok. Addig összerakom a karaktert. Tök lesz belőle valami. Jó, oké, megvan az egy pap. És akkor végtelen bárd. Ugye? Végtelen bárd. Az nem kell. És ez van kellé. Okés, varázslatok. Szólt is fel. Próbát, igen. Meggyőzés, megfélemlítés, megtévesztés. Meggyőzés, megtévesztés. Még itt mehet egy legyen. Nyomozás. Ok. Még egy varázs trükkszi. Silence? Vagy éj? Olyan szereztörésem. Nem kell varázslat. Akarok olyat? Nem akarok olyat. Nem. Jó, és
Most hogy tartunk, ugye az a... Nem? Ruganyos? Hogy mi volt annak a neve? Rugalmas. Képessége? Elvileg most 18 az álló képesség, ugye? Igen. Jó, varázslatok. Hol jönnek a csipi-fitti varázslatok? Harmadik szint. Hol lettek zuglórék amúgy? Ez oké, hogy kimentettem őket, de hogy... Miért nem jöttek? Vagy miért nem találkoztam velük? Hát megkérdezzük a mestert mindjárt. Ja, ezt akarom átcserélni. Támogatásra. Hogy itt vannak a mágikus TikTok. Ja, ez az őrzőszellemek kell nekünk, meg... Uha! Tisztetté. Ismerem, néztek, ismerem. Legyen ez a hadari is igaz. Ezt mindig nagyon kiszúrnak velem, úgyhogy ezt szeretem, ha most nekem is lesz. És szeretni fogom, ha most nekem is lesz. Jó, nyomjuk tovább a papot. Vagy... Nem kell. Ez nem van. Hát most még semmit. Most gondolkodom, hogy akarok-e másik kasztot felvenni, vagy elég lesz, hogy csak bár lesz. Meg egy pap. Most nem tudom, megyek lehet egyelőre tovább a sima bárdal. Ja, mozgásszabadság, de ez nem baj, ha van. Koncentrálunk. Ja. Ez már is valami. Hát jó. Legyen ez. Egyelőre úgy sincs nagyon olyan, amire szívesen cserélnék, úgyhogy jó lesz ez a bárdozósdi. Ok.
Még varázslatot. Ez. Akarok-e valamit cserélni? Hír, tóhullás. Nem, ezek jó. Így pedig még álló képesség. Így ne. Ez egy jó kis megszokott karakterem. Hogy állok? Mindjárt jön a 10. szint emberkék. Jó! Szóval most van az a pillanat, hogy Portas Netherstone-ja megvan, Orinét kell szerezni. Ja nem, Portasé nincs meg, Portasra kell. Ezt megvitatjuk. Megvitatjuk a kis Gityanki barátunkkal. Kis békával, mert hát ő tud erről mondani nekünk valami okosat. The curse is broken and the shadows are lifting. Ja. Once again, your mind. More writings on Orpheus, the so-called Prince of the Comet. The Prince of the Comet. The histories tell us that Commander Voss, Jastil Kithrak, Vlaakith's faithful roar out this tale. The Prince of the Comet is not dead. The Prince, praise be to Mother Gith, Queen of the One Sky. Praise, this is more than a fable. It's an affront to the undying Queen Vlaakith. Gith's son died to Voss's blade. Orpheus is no more. Tiamat's emissary. It was he who carried word that Mother Gith and that Vlaakith the First would preside as Queen of the Githyanki. The Falaman remains the Queen's consort to this day, as endless as the empire he now serves. It is not just improbable. Kithrak Voss and his red dragon slayed the fell prince. You could no more resurrect him than you could glue together the pile of ashes he became. My Vash taught that the silver bells of Vlaakith's court still ring out before every hunt in celebration of the prince's defeat. As a child, I longed to hear him for myself and sing in praises to the deathless queen and her Kithraki. Anything more? Hát, sokat nem árult el ezzel kapcsolatban. Van régi barátok keresése. Hát az szarügy. Mondjuk azt mindig gyökérségnek tartottam, amikor vissza se hívják az embert, szóval hogy legalább ennyi lehetne az emberekben, hogy így figyelj haver, bocsánat. Szóval nyilván nem ezt várod, de hogy ez a minimum szerintem, hogy megérdemelne az ember. Hát jó, azt hiszem megyünk tovább akkor. Igen, valamit ott eszembe, hogy... Könyvkarton. Igen, menni tovább.
Menjünk. At least the A shadow Baldur curse has kapura. vanished. I like the dark, but not when it's trying to kill me. De várjuk, ez a befele jövő irány. Nem jó irányba megyek. Arra megyünk. Ha eltűntek a nagy kupaszok. The Absolute's armies are A on the nagy march, seregek. and Baldur's Gate is their target. The curse has been lifted. The land's cleansed of the shadows. Kethric's reign of living death is over. Your courage has been tested, and in this at least, you have triumphed. Aww. Menő. És aztán vissza a sötétbe. Sergeant, if you are here, I presume Wern's Rock is secure, and preparations for my inauguration are complete. No, Lord Gortash. We were interrupted. Another quake in the lower city. More severe this time. So you came cowering to my chambers? I'm flattered, Sergeant, but even I cannot command natural phenomena to cease. Forgive me, my lord. Ja. But there is panic in the streets. The people are afraid. Perhaps the people would be calm if you kept your nerve. I expect better from the flaming fist than to run scared from a slight tremor in the earth. Get back to your duties. Duties, duties, duties. Patrolling and saluting and following and bowing and scraping and yes sir, no sir, ribbon cut your throat sir. Your plan is falling apart, lordling. Give me a reason not to cut you to ribbons. Control yourself, Orin. We need to focus on reuniting the stones or the brain will break free. These quakes are just the start. Neither of us expected the prison bearers to kill Ketheric. They'll be traveling to the city. Let's make sure we give them a Baldurian welcome. My prodigal bloodkin is among them. They live. Barely. I made mince of their ugly mind matter. And if they dare return, I will strip out their offal. A csajról is beszéljünk, mi? Hova mászol, te nőszemély? Beyond the campsite, the city waits in uneasy silence, one sleep away. Moving in.
nagyon tetszik, hogy nem csak így a videóba oda raktam mellém a csapattagokat, hanem így rendesen utána onnan is sétálnak le. Imádom, hogy ilyen kis apróságokra figyeltek, amik ilyen tiszta menő dolgok. Oh. Itt ez a tábor olyan. Vannak itt mindenféle dolgok. Elvileg most nem lehet menni sem erre. Ezért élni kell egyet, mielőtt elindulunk. Jaj, tudítás! Tudítás fogom. I was supposed to sacrifice myself to stop the Absolute. Yeah, I don't think I could have gone through with it in truth. I'm glad that I didn't, given what has come to light. The Elder Brain. But more importantly, the crown that it wore. Even without seeing it for myself, I could sense it. Netherese magic. So pure, so complete. I doubted what I was feeling at first. Most Netherese artifacts contain only the faintest amount of their former power, the ghost of an echo of a memory. That crown was different. I can't fathom how such a wonder survived. Surely everything of its ilk was destroyed along with Netheril itself, but no matter. It exists. I must learn more of it. We need to learn more about what we saw. An artifact as powerful as that crown must have been documented somewhere. As luck would have it, we'll soon find ourselves near one of the finest book collections this side of Candlekeep. Sorcerer's Sundries. I need to go there. Ha! Sorcerer's Sundries is no mere trading post. It's been serving the arcane community for centuries. Their collection of rare tomes is unparalleled. Netherese texts are hardly commonplace, but I'm certain they'll have one or two stashed away. You'll have to forgive my eagerness, but if my suspicions prove to hold water, this could be the answer to all our problems. Ok, legyengél. Elviszünk a Baldur's Gate vízbaszok boltjába. Ó, nem raktam ki az önreklámot. Egy pillanat. Ezt gyorsan megejtem majd. Ez azért fontos. Jó, hát szerintem ez ennyi. Legyen ez bármennyi is, ez az ennyi. Ennyi, csak nem találom a... Itt az alvós pont. Will.
Szerintem itt lesz valami kis kutyú, úgy emlékszem az éjszakára. The events of the last days weigh heavily upon you. Sleep's rest is slow to come to A one whose butler nem mind volt is már so régóta. full. Nem mint egy The hiányozna. Absolute is not a god, but an elder brain controlled by the chosen of the dead three. They mean to use it to take control of the Sword Coast. All who carry the tadpole are governed by the brain and by extension the chosen. It will take but one order to transform them into an army of mind flayers. This would have been your fate too, were it not for the astral prison. And the mysterious with her help, you have uncovered the cult for what it really is. A plan of conquest orchestrated by the gods of death. Together, you have the power to thwart the dead three. If you follow this path to its end, the Elder Brain will not answer to the Chosen. It will answer to you. And what then? You are prone to impulses as uncontrollable as the gods themselves. Ez. Will you even have a say in what you do? Will you liberate the true Nyilván az souls ember from nem their látja parasites egybe and az their egészet, meg a religious delusions? Or will you use the power you teljes gain vonalat for nem your látod own egybe, akkor elég purposes? katyvasznak tud tűnni. Your blood swims hot at the very prospect. You will not have long to wait, but sleep is not for you. Hear me. Gather. The reckoning is upon us. The city thirsts for domination. March. Join. Jó van. Megjöttek a nagy békák. Három kör van nekünk a portálhoz. Haha. Let's move. Ja, csak egyikünkkel kellett oda menni. Ups. That orb is about to erupt! I'm here. Help me. I'm under attack. Oké, hol kell mennünk? Ott a koponya, valahol oda kéne megérkeznünk. Hol tudok ugrani? Ja, hogy már harcba is vagyunk? Nem, még nem, jó. Akkor mindenki kap egy háromszoros ugrést. Mert ez azt rásik. Hurry. I can't hold them back alone. Mi? It's not over. Ja, hogy itt alapból Come ilyen to the van. skull. Levertek mindenkit.
I need you now. Itt vagyok. Ne aggódj, már jövök is. Making me sweat. Enough waiting. I crave blood. Megérkezzek Maciba? Nem most jövök Jövök kartfogóba. Szóval... Egy fél pillanat. Egy fél pillanat és gyorsan összefoglalom neked, ha szeretnéd. Nem fogy el. Nem. Szóval. Az van, hogy van 3 csóka, aki egy mágikus cuccal elfogott egy 4. csókát. A 4. csóka az egy nagyon ősi lény, aki képes ilyen nagyon erős, mindenféle pszionikus dolgokat csinálni. Ilyen befolyásolás, meg ilyen mindenféle kukiságok. De hogy ezt így olyan mértékben, hogy ilyen városokat, városméretű, mennyiségű embert, meg ilyesmit. És ez a 3 csóka, ez egy-egy haláli istennek a kis kiválasztottja. És igazából kb. Ennyit tudok még én is a sztoriról, hogy van ez az Elder Brain, amit Ravura ejtett, ez a 3 fasz. Ebből az akt 1 az volt, hogy megöltük az egyiket. És lebukott a másik 2 társa is, és most éppen megyünk a másik 2 társát is elkalapálni. De közben a segítőnket, aki megvéd attól, hogy átvegye az uralmat fölöttünk, ez a agyacska, azt most éppen megtámadták ezek a kis békák, gitjankik. És most azért rohanunk éppen oda befele abba a koponyába, hogy megmentsük, hogy nehogy megöljék, mert ha őt megölik, akkor a mi fejünkből is ki kell a kukat. Azt meg nem akarjuk, mert ősi indián mondás, hogyha ki kell a kukac a fejedbe, az nem jó. It's not over. Come to the skull. Ami vicces, és miért nincs hosszú pihenésem?
Ugye a kityankinkassal vagyunk jóba, de a mindflayerekkel még kevésbé. Before you do anything, I am your ally. We are in danger. Oh, shit. A mind flayer. The Githyanki is the source of our protection against the Absolute. I must subdue him, or everything we've worked towards is lost. Don't let my form deceive you. I am the one that's been protecting you. I am the one that came to you in your dreams. Help me. You saved a child from a viper back in the Druid's Grove. You saved the Asuna Night Song from her soul cage. You let me live last time you were here, though it brought Blackheath's wrath upon you. Nekem ez elég. Your continued existence is yourself. Now, help me. The god. Destroy them. Do it now. Together, we... Kiket kell leigázni? Ja, ezeket itt, jó. Miért lett minden sebzésem ilyen kis csóri 36, jó, oké, visszaszívtam. Fuck yes. Karlak hozzászólt a dologhoz. Knees high. Ó, nézd már, hogy sunnyog valaki. Tudod, mi kell neked? Megmutatom neked. Egy ilyen-e? Úgy. Destroy the honor gun. Mi? 176 HP van, miből van ez? Jó. Rajtam van minden buff. Úgyhogy. Nem mondod, hogy nincs. Oh. Nem tanultam Misty Step-et, no! Szép. Jó, akkor vele besétálunk. No. Jó.
Valahol van egy telefonom, itt az asztalom, amit úgy találok. Mindegy, megoldottuk. Jó, még egy ilyen kell neki? Ja. Le is rakhatjuk oda a többiekhez. Úgyhogy. Ja. Ok. Nagy jumpunk van még? Van bizony. Ja, csak nem tudok már miből. Jó. Oké, hogy dominált, de hogy ez nekem miért jó? És nem tudom, így nem tudom megölni. Jó. Mindegy. Közel tartjuk magunkhoz azért. Rezonáló ki, milyen jól néz ki ez a spell. Crit fail. Az szép. Olyat sem szoktam túl gyakran. Jó, és akkor leküldjük a pinyóba. Ez már nem is maradott a pinyóba. Jó, és akkor karlával meg beugrunk ide. Bónusz akcióval. Juhú! Nem bír ott nyitni, mert folyamatosan fekszik. Ez csalás. Csalás. Jó. Reméljük, hogy Karla most már befejezi. Ja, szuper. You grew attached to a mere disguise, but you judge without even knowing me. I was someone once, someone just like you. An adventurer. I came from Baldur's Gate, though I was never one to be constrained by circumstance. I longed for more. That longing brought me to Moonrise Towers on a search for treasure. To a colony of mind flayers who caught me, changed me into what I am now. For years, I served the Elder Brain, the one you know as the Absolute. I was a thrall like any other, but I was fortunate. I broke free and started a new life in my own city. Oh, megszökött. Fortune to meet Duke Stilmane.
We formed a partnership, and through her, I became the governing force behind the Knights of the Shield, the largest mercantile operation in Baldur's Gate. People referred to me as the Emperor. Such was my influence, though of course they had no idea what I really was. My needs were sated. I was happy for a while, until my true nature was discovered by the tyrant himself, Lord Gortash. He tore me from my home and brought me back to the brain, where I became a slave once again. A slave he continued to call the Emperor. The name was intended as a slight, to remind me of the heights from which I fell. But I have grown fond of it. It encapsulates well who I've become. Indeed, his hubris knows no bounds. To enslave me, that was his nature. But to enslave an elder brain, a questionable decision. I shall look forward to sharing his downfall with you. Prince Orpheus, son of the first leader of the Githyanki. His power has been the source of your continued protection against the voice of the Absolute. The power to disrupt, hide my ennek nem fog örülni a kis béka. the same power that enabled Orpheus' mother to bring about the fall of the Elitid Empire eons ago. A power she passed on to him, and that I leveraged for you. When Orpheus' mother left, a usurper took her place. Vlaakith declared herself queen of the Githyanki. Vlaakith wanted his power, but Orpheus rose against her, and so she sealed him and his honor guard within this prison. Bound by infernal chains, Orpheus could never leave. Bound by duty, his guard never would. They were close to breaking my hold on that prince. And if they had succeeded, we would be lost. I am relieved. You have embraced your potential enough that you could help me. Alone, Orpheus will be much easier to control. No. Gortash sent me on a mission to retrieve the astral prison. I was one of many, but the first to find it. How Gortash or the other chosen learned of its existence, I do not know. The moment I found it, I felt it change. My free will returning, and found Orpheus. I realized what the prison was for. Containment. While my body was within the prison's bounds, my mind was free. I could resist the Elder Brain, the Chosen. Better yet, I could plan to overthrow them. All I needed to do was subdue Orpheus and find allies in the outer world. You. Most certainly Orpheus. He is a threat to her reign. Some Githyanki still revere him in defiance of their teachings. Vlaakith was safe as long as they believed him to be dead. But as you can see, he is very much alive. She kept him this way because she was reluctant to eradicate such power. Power that she might one day wish to take from him. If the Githyanki ever find out what she has done, there will be civil war. Vlaakith will be finished. That would be a terrible idea. The moment he is free, he will attack you. Your only defense will be to kill him, and in so doing, he would doom us both. Even though he is subdued, you feel Orpheus's revulsion, a pulsing hatred that cannot be contained. The Emperor is telling the truth. To him, you are just another wretched illithid. You carry a tadpole. As far as Orpheus is concerned, you are already a illithid, a sworn enemy, just like me. Nem tudom, hogy ebből hogy lesz jó menet 10 évvel, lézerrel. I
appreciate that. But this is my original body was destroyed when I first escaped the Elder Brain. I searched for a new vest. I realized that returning to my former self, any advantage I could gain by restoring my original appearance. I already had to. As an Illithid, I have far surpassed who I ever was before. You too should embrace this change. Like it or not, our chances of defeating the Elder Brain are substantially improved. I've been studying you for a while now. I believe I can trigger the next stage of your tadpole's. You have seen what I can do. Imagine yourself with the same. If you let me, I can evolve you. You will be able to do things you never thought would. There will be physical alterations, of course, but only partial. You will retain most of your current form, and you will soon see that the benefits outweigh. Úgy érzem, elég sok transformáció vár még rám a játék végéig, úgyhogy... lássuk. Happy to have more powerful friends, but, well, better you than me. You continue. Your mind is. Now, hold out your hand. Technoparazita. It wants to evolve, but it cannot do so alone. It must commune with another. The tadpole screams for growth with painful intensity. It has been starved. If you let it, it will evolve you, just as the Emperor said. A coldness seeps through your veins as the tadpole awakens, its yearning almost unbearable. Your mind is a veritable feast. The tadpole's essence courses through you. Where it touches, your flesh, glands, organs contract and flood with pure thought. You feel different. Your body has never felt more connected. Your mind present in every flex of Nem a lettem joint csini. or muscle. You are exquisite. When your allies see what you can do, I hope you encourage them to try it for themselves. But we mustn't lose focus. We need to resume our journey. You heard the Chosen. The brain has gone to the city, and the army marches to follow. We must not let them reach it. We must find the brain and bring it under our control. Hát mit is mondhatnék? Nem lettünk nagyon csinik ettől a beavatkozástól. Csodálkozom, hogy Lézel ilyen csendesen és szótlanul tűrte ezt az egészet. Ura! Na menjünk. Kíváncsi vagyok. Ide jöttünk vissza? Oké. Legyen akkor ez. Szintlépés. Egyik szint. Yes! Hát. Bárd a lelke mindennek. 9-ről megyek 10-re. 10-11. Akkor még egy szint várna, he?
Jó. Tömegesebb gyógyítás. 3D8 meg 3. 27. 6 és 27 között. Majd. Na hát. Nem tanultok izént. Nem tanultok Twisty Step-et. Hogy lehet? Oké. Okay. Ez csúnya. Ez nagyon csúnya. Jó. Starion. Harcos 2, így van. Azt Astarion kezdi elérni az állat szintet. Ez 9 között 3 szint. Mit kéne neki még fölvenni? Hopp. Ok. Meggyőzött. Jó. Őrült druida. Dilophosaurus. Jó varázs trükkszik. Mi minden van itt. Az a Witchcraft. Próbát van. Jó, ezt akkor készítsünk elő valamit. Na, fejezzük be az alvást. Nem tudom, egy órája kezdtem el nagyjából, hogy akkor most elmegyek aludni. Mert néha nem úgy sikerül. Ember tervez gonosz pusztító mindflayerre. Segítség, hogy megöljük Orthoszt. Nem, az kell, az tápolás. Muszáj. Szia Stormblade, mi a helyzet, hogy vagytok? On my way. Kell itt egy jó szundit. Megvolt? Most hogyan tovább? Ja, itt már csak visszalök a kalandba. Na, jól van. Örülök. Minden rendben. Ja, menjünk. Folytassuk. Egyszer most már csak elérek a végig. Ha sikerül végigérnem a Honormódon, akkor elkezdem szóló Honormódba. Fú, figyelj, ezt most nem itt szeretném mesélni, vannak események.
De a legfontosabb és a legjobb az, hogy elindult a csatorna, aminek ott van fönt a linkje. Meg elküldtem neked privátba is. Kis D&D-s csapatunknak a csatornája. Úgyhogy végre minden kis projektem elindult, amit szerettem volna, úgyhogy ebből a szempontból minden okés. To place him in a position of such esteem, the world will yearn to kneel and offer their necks. Helyes, tessék. Van most egy köztes részünk, még nem döntöttük el. Lehet, hogy holnap kirakjuk, a holnap játékon úgyis. Lehet holnap kirakjuk már egy kicsit ilyen, pont így, hogy nem egy teljes rész, de hogy másfél óra, szóval nem is egy ilyen kis fél rész. De olyan nagy események nincsenek benne, csak ilyen összefoglaló. Úgyhogy lehet, hogy ezt kitesszük még így a hivatalos szombati megjelenési napok között. Aztán beállunk az ilyen heti egyre. Meg hát nyilván jobb lesz majd a minőség idővel, most szereztünk 2 jó mikrofont. Kicsit próbálunk kijavítgatni rajta, csak pont ennek a sztorinak, amit elkezdtünk kirakni, ennek van egy olyan része, ami így összefoglalja, hogy mi történt 6. szintig a csapattal, ugye a tárgyalás rész a végén. Ezt így nem akartuk kihagyni, mert tök jó azoknak, akik így elkezdik nézni, hogy szóval hogy ez történt idáig, és ezért tartanak ott, ahol. Most az eleje az egy picit ilyen recap, ilyen 3,5-4 órás recap. Of course I envy him. Why wouldn't I? The problem with what Cazador has done is that he did it to me. If the time comes and I can stay one move ahead of him, I'll take his place before his blood can hit the floor. Doesn't it sound delightful? For the lucky little vampire on the winning side. After 200 years of shit, pure shit, I think I deserve something better. A szavasztorió kezd egy kicsit reflex lenni. All I'm saying is, let's be clever about it. If an opportunity arises for me to become a more magnificent bastard than I already am, why turn it down? Let's find out more about the ritual before we waltz into Cazador's front door. If we track down my old comrades, the other spawn, we may discover more and be finally positioned for yours truly to ascend. Úgyis ez a tervem, hogy tápos vámpírt csinálok belőle. My, you sweetheart. Nem dörömből rossz ajtókon, csak a stílus egy kicsit erőszakosabb. Likely with bared fangs. We should get to them first. Then we can make their pretty tongues talk. Unless Cazadors change their orders, they'll be in the dens of this town, seeking prey. Tizenegy kukat. Ó! Húha! Ott a külső felén az agyamnak ott már érdekes dolgok zajlanak. Mi van?
Ja, hogy összesen, aha, jó, oké, szóval egyet csökkenti az intellektus, de vagy az intelligenciát, de hogy D8-et gyógyít közben, jó? Tehát az akció, vagy a varázslat slot megszűnik. Vagyis, hát gondolom, hogy akkor egyet el tudtuk kasztolni. Ha alapból tudok 5-öt lőni Astarionnal, meg van egy Action Surge-om, meg még egy ilyen, amit ingyen eltolhatok. 2, 4, 6, 8, 10... Az 11 lövés? Egy körbe? Mármint Astarionnal, nálam nem. Az szép. Nekem valami ilyen AOE kéne. Ez ilyen híztet ad. Nem egy csapás. Aha. Az kell. Szia Dabdom, köszönöm szépen. Mi a helyzet? Nagyon cuki vagy, köszönöm szépen a csatlakozás. Bocs mint. Na, egyelőre ennyi elég spórolunk, mert igazából Astariont kéne megdumálni, hogy legyen jó arc és csatlakozzon a kis vámpírok. Melósuli gaming. Most melyiket tolod éppen? A lasztipokból eltűnt mindenki. Discordon se nagyon aktívkodtok, nem így. Most adásból úgyis Baldur's a fő, de... Lasztipokat még nem akartam eldobni teljesen. Ah. Mind never quiet. One day I'll catch a break. Na. Excuse me, I can't find my mum. She was sick. She had spots on her face and hands. She went to go get some herbs, and she was supposed to come back the same day. That was last 10 day, though. Rólam? Nem hiszem. A történet szerint én annál egy picit régebb óta vagyok eltűnve. Jó, hát egyik szemem ilyen, a másik olyan kicsit... Furán nézek ki, de hogy attól még miért lették az anyukája. Nem kell, tessék, tudom. Itt egy templom. Mum always said to look for a temple if I needed help. But they said they couldn't help me because of the circumstances. That's what they said. Anything you want for supper. All the treats your tummy can handle. Grú, a macsek.
Ezzel a macsekkal kell beszélgetnem. Gyanús ez a macsek. Mondja, Cica. I'm just a cat. But please, talk to Yenna. Why are you so nosy? Yenna is my best friend. She's kind. Help her. Akkor aztán van. Me? Héta. But please don't. Nothing good, I don't think. She was so very sick. Maybe she made like a cat and went off to spend her last life. Hi, I'm still looking for my mum, but thank you for helping me. You were really nice. Nearly there now. You can see the city. Up on the hill. Na és most merre? It's up there and we're down. Kezdünk beérni az ismeretlen zónába. Földrengés. Ha valamit találtak, nézzük. Köszi! Majd még csinálgatom. Na, vannak ilyen sajátok is, csak annyira tele voltam a D&D-s csatornával, hogy nem volt időm foglalkozni mindennel is. Nem mászunk bele. Ó, itt vannak kis tieflinkölykök. A real favor clearing all those ghouls out of Moonrise. That old bonebag Ketherick had some fancy junk stashed behind all the cobwebs and piles of gore. Didn't you? Figured we only got the scraps you didn't have the strength to carry. Would I try to fool a sharpie like you? Have a look. Oh, egész szép kis gyűjteményt parácsoltak össze. Ja, csak két köpenyt nem tudok egymásra rakni. What's cooking? Hát, még az is lehet, hogy ez tud működni. Szép páncélosztály, cipőben, az szép. Polymorph, Dire Raven. Ó, ez az egyetlen olyan amulett, ami hat a druidáknak a formjaira. Add ide. Az kell. Még igazából szarások vagyunk pénzzel. Ez is kell. Szóval nem tudom ráadni senkire, és nem bújkálok senkivel, úgyhogy azért elrakjuk. Ezt meg a páncélosztály miatt rakjuk el. Ezt nem. Stay away from trapped chests. We need a place to hide any good stuff we find. How about in those stacks of hay? You've had worse ideas, Murphy.
Köszi Davdom. Gyere, reggel is leszünk, tudod, szokásos kávézósba, úgyhogy várlak, gyere. Holnap is vagyok, próbálok most már rendszeresen megint visszaállni. Jó pít. Ciao, ciao. What do you think that clerk has got in his crate? I don't know. Lunch? No, nehogy belegünk. Oh. The valuables. Mennyi sok kifosztató láda. Tetszik. Nice to be in a crowd of normal people for once. Really? I prefer my company. Most tudom, hol kezdjem el. Oh, thanks. Don't thank me. Thank Gortash. Zeblorék még jönnek. Zoru? I didn't need that prick to make me who I am. Sensbacks. Oh, you're right, of course. Nem Zoru volt meg a... So, De. you survived. That's more than many of my kin can say. It's mainly anger that keeps me going. I haven't seen him since the massacre on the road. Hát igen. Az Zevloros. Zevloros téma az nem sikerült jól. Ez a Titus. It is only right to mourn. So we should do nothing. Just wait for the next wave. So we may shed blood. Rechte Hathran Rust. My friend from the Hag Swamp. You join us as we honor our... Even you, my erstwhile quarry. Oh, hello again. Frey, thou Durovna. Bocsi, hogy vadásztunk rád egy ideig. I feel we're intruding. We should leave quickly. Calm yourself. You will not be harmed. Our leader has called off the hunt. She wishes to speak to you. Im orak nete. Trasinnetra. Kemény öreg lány azzal az két közös fejszével a hátán. The impossible spawn walks among us in the blazing sun. We have been looking for you. Nem szeretnék egy kickboxot. The last time your friend came to our camp, he stole our children, our future. When I was hunting you, I was to bring you back here, interrogate you, discover how to save our children, and then destroy you. But things have changed. You have changed. Is it true you left your master? That you broke the spell that binds you to him? Well, I mean, kind of. It's a long story, honestly. Free. Not while his master still lives. But he has perhaps earned a second chance. We have tried to save our children once already, attacking Khazad-dûr's palace at first light. Even then, it was too well defended. But if his own spawn approached, someone he thought he could control, he would throw his doors open and welcome you in. And once inside, you could do what we could not. You could save the children you damned. A legutóbbi ilyen bulit, amiben részt vettünk, azt 4-en élték túl. Az az én csapatom volt, és azért már elmenekültünk. You want me to march into the lion's den and save your children? But I promise you, they're already dead. I spent 200 years bringing him victims. Each
Each and every one was whisked away to be fed on that night. But you never saw him feed yourself. He could keep prisoners for days before killing them. I know our plight is grim, but if there is even a chance to save them, we must take it. If our children are truly gone, then we ask for blood. I know you can understand that, Spawn. I suppose. Yes. Yes. Revenge, I can do. Thank you. From me and all my people. If you can do this, we will be in your debt. You have lived a life of violence and sin. You have stolen lives, broken families, and caused immeasurable... If you're trying to encourage me, you're failing abysmally. But it will be a start. Jogos. You may still be redeemed. Please go. Time is short, but we will see you again. Gazadornál még nem jártam. Na várjunk, nézzük át, térképet vett elrólunk, mert a gurkával lehet valami fölfele húznom. Itt mi van? Vannak itt mindenféle távol. Let emotion cloud our judgment, and it almost doomed us. We need strategy and mennyiféle felé lehet menni? Nézzünk át, vagy ez pont a lefele menő út? Ja. De gúrtáborban nagyon más irányba nem tudunk menni. Aztán itt dobok egy jobbos. Ez is csak egy ilyen kis... Ha. Most kis, a csinik és lila hajú csajomat, azt buktam, amit csináltam magamnak, mert most már Iliti csókával beszélgetünk, vagy mi van? Vagy mi van, nem áll? Ez gyanús. A sziklafalhoz vezetett kitaposott ösvények mindig gyanúsak. Ez akkor is gyanús. Oh. Ez mi történt? Gemlesz gyűrű. Valami nem csiniség történt. Something over there. What's that? Ura. Oh, I could go for a good meal. Balrak. Érvénytelen célpont, nem lehet átugrani. Sajnos. What's that? On it. És van még valami kiásható? That's progress. Az mi volt? Very well. Wow.
Ja, repül is volt az ajándék. Okay. Nice. De jól néz ki. That should work. Elég királyul néz ki. Akkor egyelőre nincs tovább. Valami más módon lesz majd nyitható. Tábortól lefele lehetne még jönni. De. Így viszont pontosan erre. Cannot rush into their halls again. Another defeat will wipe us out. It is only What's those bloody keepers, I say? These savages, a lot of them. We're as desperate as the rest of these savages. They just had the sense to move quicker than us. If you're here to fill an empty stomach, look elsewhere. Folks swarmed what little was had, stuffing their pockets. Bloody animals. Yeah, this car. Oda hogy lehet eljutni olyan? Nem hiszem, hogy a gúroknál valamik házból. Ura. De, egyelőre megnézzük itt a főutat. I'm paid to take down troublemakers, so don't make trouble. I need a quick word. Baldurians! Stand with me against this tide that threatens to overwhelm us! Please just go home. You're ruining a perfectly uneventful posting with this nonsense. The Flaming Fists are supposed to protect this good city, but they allow trash and vermin to take our homes and goods. Oh, another visitor, I see. Listen, we keep letting the likes of you in. Soon there'll be no room left for any of us true Baldurians. Nincs Balduri vagyok, amúgy. Apologies. Now I hear you speak, I of course realise you're a local. Another bleeding heart. Piss off and take it elsewhere. They're beggars and criminals, and we won't have them. The place was empty. Keep those thugs away from my family. Danuvia! Get these spotters out of my house now! Arthur, sweetheart, you paid me and my boys to be caravan guards, not cattle wranglers. If you want us to get our hands dirty, it'd be our pleasure. But that'll be extra. I just want to remove these unlawful interlopers from my property. Száj. Nem, not egy. Csak az ilyen lényegtelen dobások nem.
them stay here? What if the little brat gets into the basement? Excuse me? I'm exceedingly charitable. Ask anyone in this wretched town. It's one thing to donate extremely generously to those less fortunate than oneself, and quite another to give away one's entire house. I'm a very magnanimous individual, but this is my home! Either they leave, or I'll make them. Nem jó fej. I'm fine. They can stay. Just don't blame me when they turn on you like the mongrels they are. I respect your hustle, sweetheart, but it won't work on me. You've stepped on the guild's toes, and we'd like a little something to make it better. The Guild, a loose coalition unifying every criminal outfit in the city under one collective rule, from cut purses to contract killers. I'd say you'll live to regret it, but honestly, I'm not so sure you'd live. Tetszik. És nem kapkodok, hogy jól sikerüljön, de nem tudtam nem megdobni. I think you're overestimating your abilities somewhat, but I haven't got time for this. Come on, boys. We've got places to be. Haven't you heard there's an army marching towards the city? Better to be within it. At least here we Nézd, mi van abban a pincében, amit annyira titkolni akart a fickó. Easy. Ezt kipakoljuk. Nem azt akarjuk. Still in control. I'm sure this toy will be finished soon, if they bear with it. Don't waste a step. Someone doesn't like visitors. Oké. Most. Don't touch me. Most fejezzük be ezt a kóbászolást. Még mielőtt mondhatni valaki megszédül. Traps. How considerate. Vickó valamit tényleg nagyon féltett itt. Úgy látom, tényleg a lépten nyomon csapdák vannak. Indolence breeds madness. Keep your distance, darling.
every action. Careful, I bite. Tú, mennyi bízbaszod van neked, te? Valami nem stimmel. Tread lightly. Oh dear. Someone's left a trap out for us. It's big, but still young. Heavens help the hunter if its mother caught them. A trap. Someone doesn't like visitors. Megbundázott tűziját. A trap. Someone doesn't like visitors. Szóval érkezett be ez a tét. Nem hozzá. Nothing hurts anymore. Hárva készlet. Rengeteg a labda. Könyvek. Nem látok itt olyat, hogy már érintett parazita. Vagyis hát valami nem jó, mert nem találok. Walk in death. Oké, most neked kell itt nagyon rohangálni, közben rájöttem. A trap. Someone doesn't like visitors. Yes, let's. Traps. How considerate. Sikerült az utolsóba belesétálnom. Ugyanúgy vagyok. Valahol kéne lennie. Valahol kéne lennie valaminek. Very well then. It's big, but still young. Heavens help the hunter if its mother caught them. Bármi levél, akármi. Nem. At least things have stayed interesting. Yes. Ez egyik sem íromány. Ezek közül sem. Szóval van az, hogy valakit kell lennie valaminek.
Ó. Üljek meg egy gyanús játékot, de azt hiszem nem kell, hanem mára. Aha. Menekültek közti cuccokba rejtettek valamit. Hölgyeim és uraim, holnap folytatjuk. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, aki jött, aki a ma estét is itt töltötte. Legyetek jók! Jó pihenést, szép álmokat, holnap reggel kávézós 7 órakor. Sziasztok! Jó pihenést, ciao ciao! Sziasztok, Stormblade!